legalább egy irányba küldjétek. Legalább még beljebb megy. Hova akarjátok amúgy küldeni? Mi? Na küldjétek már errébb! Nem, akik ott horgásznak, de kének nézni őket. Na, jöjjön már! Miért nem azok? Nádasba küldjétek, már biztos 90. Nyomjának a ahhoz, mert nem fél ki. Át tudod küldeni rajta? A kapot zárjátok el a másikat! Ja? Vigyázz, meg kapsz mindjárt! Engem beterítebertek a tökörrugomat, arra készülhet. Na, még egy kicsi!